Üdvözöllek! Szeretném bemutatni neked, hogy a szakdolgozatlap.hu oldalon milyen hirdetési lehetőségek közül választhatsz. Lehetőséged van kétféle hirdetési formára. Az egyik a bal oldalon szereplő 214x200 pixeles hirdetés, illetve a középső dobozban ugyancsak egy ekkora méretű hirdetési felületnek a kiválasztására, továbbá az egyes kategóriákban, mint például itt van a történelem kategória, ebben az esetben a kategória doboz, amin belül, amint látod, tehát nagyobb méretben megjelennek a kategóriák, és ez alatt láthatsz egy hirdetést, ami egy 468x60 pixeles hirdetési forma. Ezeket választhatod, és ez alapján jelenik meg az oldalon a hirdetésed. Köszönöm.